A Messing E46 M3-am még mindig nem tökéletes. Igaz, hogy kívülről az E46 M3 úgy néz ki, mintha vadonatúj lenne, és egyébként belül is teljesen új autó illata van, hála Mikó Zsoltiéknak és a teljesen felújított belsőnek. De még mindig van egy pár apróság, ami miatt nem lehet rendesen közlekedni ezzel az autóval. Na nézzük, mik is ezek az apróságok. Megtalálni az USA-ban a legolcsóbb, leglejeltebb E46 M3 CS-t, vagy ZCP-t, ha úgy jobban tetszik, és egy kalandokkal teli úton hazajuttatni, azután pedig kulturáltan úgy felkészíteni műszakira, hogy aztán forgalomba helyezéskor tényleg ne legyen semmi probléma. Igazából a könnyebbik fele volt az állam M3-ban megvalósulásának. Az igazi kalandok csak ezután kezdődtek. Az egész autót szétszereltem a full üres karosszériáig, az utolsó csavarig, minden alkatrészét felújítottuk, vagy kicseréltük, az alvázat alaposan lekezeltük, a motort is felújítottuk, minden széria hibáját kijavítottuk, köztük az E46 M3-ra jellemző 3 nagy hibát is, ezután le lett fényezve még a kedvenc individuál Messing Metallic színemre, és utána az elmúlt pár év alatt összekuporgatott minőségi alkatrészeket felhasználva összeraktam egy jó kis OM pluszos külsőt és belteret. Megpróbáltam minden részletre gondosan odafigyelni, hogy amit igazából évekkel ezelőtt megálmodtam, az végre valóság legyen. Már csak pár apróság, és utána minden tökéletes. Vagy mégsem? Jó, de most már tényleg nézzük, mik azok a dolgok, amikkel még foglalkozni kell az E46 M3-on. Ezt a 3 dolgot, amivel probléma van, az előző részben már beszéltük. Ebből a 3-ból az egyik az a légzsák hibaként jelentkezik, de igazából nem a légzsáknak van problémája, hanem mivel kilettek véve belőle az ülések, a kormány, meg mi egymás, amikor csináltuk a belsejét Zsoltiéknál, és bedobta a hibát rá, úgyhogy ezt majd ki kell törölni. Remélem, hogy nincsen más probléma, vagy különösebben más gond vele. A második gond az, hogy amikor az olajhőmérséklet eléri az üzemi hőfokot, akkor rá nagyon rövidre bedobja a sárga olajkancsó hibát a műszerfalra. Megnéztem az olajszintet, az rendben van, úgyhogy nagyon valószínű, hogy maga az olajszint jeladó lesz a hibás. Ezt viszont nem tudnám lecserélni, csak akkor, ha az olajat is lecserélem. Vannak ilyen vicces videók a Youtube-on, hogy felülről ilyen porszívóval szívják, és akkor olajleengedés nélkül ki lehet cserélni az olajszintjeladót, de nekem most egyébként is ki kellene cserélni az olajat, mert csapátcsere óta már 1000 km benne van a motorban, és hát ilyenkor azt mondják, hogy ajánlott azt is lecserélni, úgyhogy ez ilyen kötelezőt a hasznossal megoldás lesz. Reméljük megoldja a problémát. A harmadik pedig a folytószelep érzékelő hibája. Valószínű, hogy ezek miatt dobja ki az autó az EML hibát, hogyha ilyen 5-6 ezres fordulat fölé pörgetem. Az előző részben, ha ide klikkeltek a sarokba, akkor meg tudjátok nézni. Ezt diaggal megnéztem, hogy valószínű a 2 TPS szenzor lesz a ludas. Kicseréljük, aztán meglátjuk. De kezdjük az elején, a légzsákos történettel. Amikor elkezdtem magamnak diagnosztikai eszközt keresni, akkor 2 gép közül választottam. Az egyik az a Launch volt, a másik pedig ez az Autel. Amikor jobban utánuk olvasgattam, akkor nekem úgy tűnt, hogy a Launch az egy tök komplex, bővíthető eszköz, míg az Autel az igazából egy sokkal egyszerűbb hibakódolvasásra, hibakódtörlésre, alapdiagnosztikára alkalmas eszköz, és nekem pont erre van igazából szükségem. Ott a hiba. A Launch árának körülbelül, tudom is én, feléért vagy 1/3-áért. Na de, már itt is vagyunk a hibakód kiolvasásnál. Egész egyszerűen csak ki kell választani az autótípust, a modult, amiben bele szeretnénk menni, ugye jelen esetben a légzsákra vonatkozó modult, és kódolvasás. Remélhetőleg csak az üléscsere miatt hibakódok lesznek benne. Vagy mégsem?
Oké, hát az kiderült, hogy nem lesz elég csak a hibát törölni, mert egészen más jellegű a probléma. Gyorsan elmagyarázom. Az ülések, amiket Zsoltiék most beraktak, ezeken már eleve volt egy biztonsági övcsat, meg az övfeszítő, de ezeknek a csatoknak két vezetéke van. Egy, kettő. Ez az övfeszítő, ez pedig a biztonsági öv bekapcsolását érzékeli. Na már most. A probléma abból adódik, nem olyan túlságosan bonyolult, de a probléma abból adódik, hogy azok az ülések, amivel érkeztem Zsoltiékhoz, azok egészen véletlenül pont itt vannak, és ezeken viszont csak egy csatlakozó van. Tehát ezeken nincsen külön érzékelő, ami az öv bekapcsoltságát mutatja, hogyha szabad így fogalmazni. Úgyhogy annyit fogok csinálni, hogy átcserélem a csatokat, kitörlöm a hibát, és elméletileg meg is fog oldódni. Vagy még esetleg olyat lehetne csinálni, ami még egyszerűbb és még gyorsabb, hogy csak a csatlakozóból kihúzni ezt a övbekapcsolás, nem tudom, hogy kell ezt mondani, ezt a pluszérzékelőnek ennek a pluszérzékelőnek a csatlakozóját kihúzzuk, és akkor megnézzük, hogy lehet-e törölni a hibát. Az igaz, hogy kevés hely van az ülés alatt, és elég játékos az egész csatlakozót szétszedni, meg a kábelt kihúzni belőle. Főleg így, hogy az ülésnek a magasságát nem is lehet állítani, de az a helyzet, hogy annyit szívtam már ezzel az autóval, hogy ez azokhoz képest gyerekjáték még így is. Nézzük a másik oldalt, a technika már megvan, hogy kell csinálni. Egy gyors hibatörlés után nézzük, mi a helyzet. Na most, ha visszaadom a gyújtást, akkor elvileg el kellene, hogy tűnjön. Ez az! Az egyszerűbb megoldás lett a jó megoldás. Nem kell kivennem az üléseket. Hurrá! Most irány, olajcsere. Gyerünk! Na jó, azért előtte egy perc gyönyörködés beleférhet? Az E46 M3 szíve egy soros 6 hengeres szívómotor, 343 lóerő teljesítménnyel és 365 Nm nyomatékkal, ebben az alap M3-ban,
plusz az apró a Carbon Airbox-szal, ugye tudjuk, hogy a CSL-ben 360 lóerő volt, egy kicsivel több, mint a sima M3-ban. Ennek a remek motornak a kenését 5,5 liter 10V60-as olajjal fogjuk tudni biztosítani, amit most gyorsan ki is cserélek, mert a csapágycsere óta már 1000 km benne van, és ilyenkor egy ilyen running in service-t kell csinálni, vagy legalábbis kellene, úgy tudom. Ezt most gyorsan meg is csináljuk, ez most egy tök jó alkalom lesz, hogy a rosszul működő olajszintjelző szenzort is kicseréljük. Ez is legalul van a blokknak az alján. A motorhoz szükséges olaj már megvan, és az utolsó pillanatban megérkezett a szintjelző is. Igen, tudom, hogy nem gyári, de a gyárinak megfelelő Hella szintjelzővel lett a motor összerakva a felújítás után, aztán eddig bírta. Úgyhogy most kipróbáljuk, hogy ezzel milyen. Látni fogjátok, az olajcsere igazából tök egyszerű, felülről csak ennyi a dolog, aztán már lehet is menni le a kocsi alá. Igazából egy kedves barátom annyit mondott erről a munkáról, hogy ha szellemi fogyatékos lennék, akkor ezt a melót pont nekem adná. Úgyhogy ezúton is üzenem, rohadjál meg Áki. Alulról itt található az olajleeresztő csavar, ezt óvatosan ki kell csavarni, aztán hagyni, hogy az olaj teljesen kifolyjon, és utána az új alátéttel, amit adnak az olajszűrőbetéthez, azzal az alátéttel kell utána a csavart visszacsavarni a helyére. Én ezt most még nem csinálom meg, hagyom, hogy hadd csepegjen szépen, először cseréljük inkább az olajszintjeladót. Először lehúzom róla a csatlakozót, aztán jön a 3 darab 10-es csavar, ami felrögzíti, szépen meg kell törölni a helyét, mielőtt az újat visszaraknánk. Meghúzzuk 9 Nm nyomatékkal, a csatlakozót visszatesszük a helyére, és akkor most már jöhet a leeresztő csavar az új alátéttel, szépen vissza kell csavarni azt is a helyére, meghúzni, aztán lehet kimászni a kocsi alól, felmenni, berakni az új olajszűrőbetétet, ki kell cserélni a tömítést az olajszűrőház fedélen és a csavaron is, aztán vissza lehet rakni a fedelet a helyére, TPS szenzorra is vissza lehet rakni a csatlakozót, utána jöhet az olaj. Hopp, jó mellé is ment. Igazából nem vagyok ilyen béna, csak nektek akarok imponálni. Amúgy mindig töltsért szoktam használni. Jó, ezt most már hiába magyarázkodom. Most akkor be kell indítani az autót egy kicsit. Beindítjuk. Oké, jó. A légzsákiba se jött vissza. Akkor eddig már 2 megvan. Szóval, most egy kicsit hagyjuk melegedni, utána le kell állítani a motort, hagyni egy pár percig, hogy az összes olaj visszafolyjon az olajteknőbe, és utána fogjuk tudni a helyes olajszintet megnézni. Sikerült jól befüstölni. Na, amíg egy kicsit szellőzünk, meg amíg visszafolyik az olaj az olajteknőbe, addig ki kellene szabadítani a nívópálcát, ami ott van, meg egy kicsit meg kellene itt ezt takarítani. Hurrá! Hajrá! Gyerünk! Levesszük először ezt az iparművészeti remekműnek számító toronymerevítőt, aztán a pollenszűrőházat is. Így már hozzá lehet férni a levegőszűrő fedélhez, ami egybe van csavarozva a gyári snorkellel, amiben a pillangószelep is van. Ezt az egészet így egyben ki tudjuk emelni, csak először a csatlakozókat lehúzzuk, felülről a 4 csavart kicsavarjuk, és már jöhet is ki. Jól van, most már hozzá lehet férni a nívópálcához. Ugye milyen egyszerű? Az a helyzet, hogy azt gondolnánk, hogy most már baromi könnyű dolgunk van, valójában pedig nincsen. Mert hogy a nívópálca az ott van bent. Nem tudom, mennyire látszik ki a kis piroska. Ott. Ott most már jobban látszik. Ott van bent a nívópálca. Hát ezt annyira ügyesen megoldották, hogy szerintem semennyire. Ezt ezúton is hálásan köszönjük. Úgyhogy itt most már tök jól ehhez hozzá lehet férni, meg lehet törölni, és újra lehet mérni. Ez annyira új meg tiszta, hogy ennek még aztán semmi színe nincs. Na nézzük.
Ja, kivenni tök könnyű volt, már láttam a pirosat. Hova kell visszadugni? Ott van. Ott van. Megvan. Na most nézzük. Mit mutat? Háton 100-on. Erre meg azért lehetne önteni egy keveset szerintem. Na, töltsünk rá egy 2 decit, aztán nézzük meg újra. Van még 2 perc, addig egy kicsit a szelepfedél burkolatot meg a környékét megtakarítottam az olajtól. Mindjárt lehet ellenőrizni. Újra eljött az igazság pillanata. Egy törlést. Visszacélzunk. Hát ez mondjuk úgy, hogy 2 között még mindig félúton. 2 decit pedig töltöttem bele. Lehet, hogy egy kicsit többet kellene várni. Viszont hozok egy ügyvezetői döntést. Kap még 2 decit, és azzal már elégnek kell lenni. Sok biztos nem lesz. Kevés meg aztán főleg. 5000 km alatt amúgy se túlságosan sok fog elfogyni belőle. Valószínű, hogy hamarabb telik majd el az 1 év. A következő olajcseréig. Mondjuk úgy, hogy akkor az olajcserével megvagyunk, elkészült a szintjelzőcsere is, és jöjjenek a TPS szenzorok, az lesz igazából itt a lényeg. Abból ugyebár van 2 darab, az egyik itt van fent, ennek körülbelül 3 perc a cseréje, ez sem eddig nem tart. A másikkal viszont annyi probléma van, hogy az bent van az airbox alatt. Méghozzá a folytószelep motornak a másik végén. Erősen ajánlott mind a 2-t cserélni, mert hogyha most csak kicserélem az elsőt, az még nem biztos, hogy meg fogja oldani a problémát, és akkor ilyen felesleges köröket futok, meg előbb-utóbb úgyis a másik is be fog halni, úgyhogy szerintem érdemes inkább mind a 2-t kicserélni. Vettem is 2 darab gyárit, utángyártottal szerintem ne is próbálkozzatok, mert ideig, óráig fogja bírni. Inkább a gyári. Igaz, hogy nem olcsó, viszont kurva drága, de legalább bírni fogja normális ideig. Egyébként 50 000-enként kell ezeket cserélni. Hát nem tudom. Az utángyártottakról azt olvastam, hogy ilyen 10-15-20 000 kilométer után megadják magukat, úgyhogy szerintem inkább ti is a gyárival próbálkozzatok. Ez jön most. Leveszem, felrakom az ujjat, visszarakom a csatlakozót, és már kész is. Lehet levenni az airboxot. Először lehúzzuk elől ezt a hőmérsékletjeladó csatlakozót, aztán alul kicsavarjuk a csavarokat, lehúzzuk a csöveket, lelazítjuk felül a 6 bilincset, lehúzzuk felül ezt a szellőztető csövet, és már jöhet is ki az airbox. Az alsó szenzor a folytószelep motor hátsó részén van, a cseréje teljesen megegyezik a felsőjével, annyi nehézsége van egyedül a cserének, hogy elég szűk itt a hely és nem nagyon lehet hozzáférni szerszámmal, de azért persze megoldható. Ide is mehet be az új, csavarok vissza, csatlakozó is, és kész vagyunk. Na tulajdonképpen akkor kész is vagyok, már csak vissza kell rakni az airboxot, és próba! Először mehet vissza az airbox, minden csövet, csatlakozót vissza kell rakni, bilincseket meg kell húzni, ezt is lerögzítjük, csatlakozókat vissza, most jöhet a pollenszűrőház. Ha ez is megvan, akkor végül ez a gyönyörű toronymerevítő.
Na ez kész, gyerünk el egy tesztkörre. Végre eljött a perc, amire már nagyon régóta várok. Bemelegítjük szépen az autót, ne legyen vele semmi probléma. Aztán jöhet a próba. Változatlanul továbbra sincs semmi hiba jel a műszerfalon. Minden teljesen jó. Akkora csalódás volt, hogy ennyi szívás és szerelés után se tudtam rendesen kipróbálni, legalább autópályán, mikor mentem fel Zsoltiékhoz az új belsőért, és már nagyon-nagyon szeretném hallani a Carbon Airbox hangját is. Viszont most már csak pillanatok kérdése, és kiderül, hogy siker vagy kudarc. Jól van, úgy néz ki, minden feltétel adott. Tiszta ideges vagyok. Annyit kínlódtam. Jaj, csak most ne hagyj cserben. Na nézzük. 5000 felé megyünk, óvatosan. 4. És ilyenkor 5-nél. Még a kamera is leesett. Nézzük még egyszer, de most sportmódban. Végre elkészültünk! Minden hibát sikerült normálisan kijavítani, úgy néz ki, hogy semmi hiba nem jött vissza, most már lehet az autóval is rendesen közlekedni. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot, ha kíváncsiak vagytok a folytatásra, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Én megyek még egy kicsit.